Több ezer komment érkezett, hogy mi legyen a következő témánk. Nagyon sokan kértétek. Így van, úgyhogy tegnap este megbeszéltük, hogy egyébként így hát nagyon nyitott beszélgetés lesz, mert hivatalosan olyan konkrét témák nincsen. Azt számítva, hogy beszéltük ugye az előző adásban, hogy a kolit és a otthon igen, témáját, és úgy emiatt így most így azt megmondtam. Tehát, hogy emiatt most így inkább erre fogunk így fókuszálni. Amúgy sziasztok, ez itt ismételten a Cigi Szünet. Sziasztok. Blanka, Marci, Peti és én Zsombor, ismét itt vagyunk. Nagyon szépen teljesít egyébként az előző adást. Tegnap este, késő délután raktuk ki, és már 106. Várjál, meg kell nézni a friss. Lehet már 107. Dehogy, ja, nem szabad. Akkor ezt kivágjuk. És Marci, ebben mennyi voltál te? Hányszor nézted? Hány accounttal jelentkeztél, vald be? 109. Látod? Elértük a 100 megtekintést. Na, haladunk szépen. Mint barát, igen. Igen. Szóval, igazából így beindításnak, vagy így felvezetésnek így gondoltunk olyanokról, hogy hozunk cikkeket. Igazából inkább a Blanka mondta, hogy ez tök jó lenne, és amúgy én is gondoltam már rá. És igazából mindenki szeret össze egy pár cikket. Melyikünk kezdje? Kinek van a legérdekesebb, legclickbaitesebb, legjobb? Én azt mondanám, hogy Blanka kezdje. Ja. Hölgyeké az elsőbség. Jó, hát én hoztam 3, ebből megnyitott 2 most az iPad-em. A harmadikat nem tudja. Nem, ez valahol eltűnt most. Van egy csillagjegyes. Ezeknek a csillagjegyeknek jó híreket tartogat a jövő hét. Először amúgy ti hisztek a csillagjegyekben? Nem. Nem nagyon. Én sem. Nem. Egyébként én nem tudom. Tök jó, hogy ezzel kezdjük. Tehát, hogy én így valamilyen szinten tudok, de igazából az úgy van kialakítva az összes ilyen horoszkópot, mindenki magára tudja. Aha, olyan, hogy rá húzni. tudod betűteni amúgy. Végigolvassuk az összeset, vagy... Szerintem mindenki személyekre. mondja, hogy kinek mi a horoszkópja. Nekem azt hiszem Kos. Nem Március hozzá másodikai vagyok. Március. Kezdjük azzal akkor? Pont itt van. Na, Kos. A kosok számára a következő hét tele lehet váratlan, de örömteli hírekkel. Lehet szó munkával, baráti üzenetekkel, vagy személyes sikerekkel kapcsolatos jó hírekről. Energiájuk és kezdeményező készségük segíti, hogy a lehetőségeket azonnal kiaknázzák. Wow. De ez most egy jövő hétre, de ez akkor... jövő hét. Ez attól függ, mikor olvasod fel? Te fasz, te halak vagy. Akkor bocsánat. Nem tudom, én csak... Jó, valaki azért- nem Kos, akire Nem. rá tudjuk húzni. Én bak vagyok szerintem. Na most a Kos január nézőknek vagy. elmondtuk Akkor ezt, és szerencsések lesztek. Így van. Mert- Legyetek szerencsések, te a Jó bakteri. is voltunk. Kosok, nagyon figyeljetek. Viszont azt nézem, hogy ez a cikk 2 horoszkópra. Hoppá, és vajon mi a másik? Hoppá! Jó, hát akkor keressünk egy horoszkópos cikket. Addig mondd el, Na, Zsombi, a keres. tiédet. Én olyat hoztam, hogy a Lidl kocsik meg fognak változni, ha mindig az 26 középévétől. Ez amiatt van, ugyanis, hogy mire gondoltok? Először is arra vagyok kíváncsi, mit gondoltok, miben fog megváltozni a Lidl-ös bevásárlókocsik? A fémre gondolsz? Nem. A szín. Nem. A műanyag bevásárlókocsik? Nem. A kerekek. A kereket. Le lesznek cserélve a kerekek, hogy ne ragadjanak. Ne. És úgy lesz megcsinálva, hogy lesz beléjük építve egy fékrendszer, tehát így nem lehet ellopni a kocsikat, és nem lehet túltolni őket. Viszont arra kell számítani, mert Magyarországon már elkezdték ezzel vezetni, hogy előfordulhat olyan, hogy a vásárlás közepén lehal a rendszer, és nem tudom megmozdítani a kocsit. Úristen. És így Milyen azt- Jeep? De eddig tapadtak a földhöz. Hát ugye, hogy felszedte a koszt, és ugye a kerék így Ja, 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 lesz, hogy ezt aha. nem tudja felszedni. És Mhm. egyébként itt azt írják, ugye, hogy vásárlók már most is találkozhatnak az ország több Lidl áruházában a megváltozott kocsikkal, melyek az online fórumok hozzászólásai alapján vegyes fogadtatásban részesültek. Eddig közvetett információkra lehetett támaszkodni a bevásárlókocsik megváltoztatásával kapcsolatban, melyek az alábbiak a cikk szerint a Lidl nem a bevásárlókocsikat, hanem azok kerekeit cseréli le. Mhm. Azokat nem minden üzletben, vagy ha igen, akkor a csere, több mint 200 üzletről van szó, még nem ért véget, tehát ez még folyamatban van. Aha. Az új kerekekkel szerelt kocsik tolása némileg több erőfeszítést igényel, és előfordulnak esetek, hogy a bevásárlók kocsik minden előzetes jel vagy előzmény nélkül leblokkolnak, mozdíthatatlanná merevednek, ami minden bizony az új kerekeknek köszönhető. De most ez egy GPS-es kerék lesz? Körülbelül ilyen De akkor- lopásgátlós. Akkor Ugyanaz tölteni kell a kosárt. Gombelem. Mondjuk Ami igen. pont elég. Mennyit fognak szopni ezzel amúgy, bazd meg. És egy gombelem az 2 évig jó. De amúgy figyeljetek, utána 2 hónappal az Aldi is megcsinálja. Meg mindenki más. Meg azt, Hát ha bejön. meg azt láttátok, nem, hogy akkor- most a Tesco egy új boltot nyitott Csepelen? Nem. Pont amúgy dobta fel a TikTok egy ilyen
Premier néven indított egy új bevásárló áruházat, ami arra fog, hogy így a kisközértektől átvegye így a hatalmat. Tehát, hogy teljesen betegek. Monopóliumot És akarnak a Csepelen boltokban. nyitott meg. Csepelen nyitott meg a Premier. Várjam, én most ezt tehát akkor kocsit nem értem, tehát hogy a kocsi az ugyanúgy marad, a fémszerkezet, meg minden, Igen. csak a kereket cserélik Csak ki a rajta? kerék változik. A cikk szerint. Ez most igazából ez egy, nem is tudom, valami Microsoft Bing-es random cikkek között találtam, tehát hogy így eléggé De akkor ezt már elkezdték csinálni? Lecserélni? elkezdték, igen, már cserélik őket. Gondolom Pest, aztán még így vidékre csak kiérnek így jövő év nagyon januárjában, érdekes. márciusában. Blanka, folytasd. Na, horoszkóp. Folytassam, te akkor mi vagy? Alak. Halak. De Jó. hogyha minden ez, akkor mindenki bemondja a születési dátumot, és meg tudod nézni, mert ugye tól-ig van írva ez. Aha, most itt voltak amúgy. Csak nem tudom, Marci, mikor Ja, született. és nagyon fontos, ezt még így előtte, hogy aki tud bármit ezekről a idős autókról, kocsikról, Ja, az írja le kommentbe, kommentbe, hogy mi a igen, vélemény. igen, Ja, igen, igen. Ez majd közben bevágod. Igen. Október 7-e van, ugye? Napi Igen. horoszkóp. Na Marci, nem szabad elfelejtenie, hogy önnek kimondott erőssége az együttérzés, és még sok minden más is. Néha hajlamos arra, hogy kételkedjen önmagában, azonban nem kellene. Ez amúgy igaz. Hát az együttérzéssel nem értek együtt. Hát az, hogy kételkedsz magadban. De azzal egyetértek, de az együttérzéssel nem. Mhm. Te mit csinálsz? Így a sztorit. Ön sokszor segíthet annak, aki egyedül érzi magát, vagy bajban van. Ma is előfordulhat, hogy ön az egyetlen, aki támaszt nyújthat valakinek. Ha úgy látja, hogy valaki segítségre szorul, ne féljen megtenni az első lépést az illető felé, hiszen lehet, hogy ő csak fél beszélgetés kezdeményezni. Szeretné tudni, mit tehetek ma, hogy támogassam a körülöttem élőket, és hogyan találhatom meg a saját erőmet az empátia gyakorlásában. Ica megmondja, és jó tanácsot ad. Hívja őt most, a 06 Felhívjuk! 990 forint per perc. Ez melyik horoszkóp? Azt a mindenit. Ez 990 forint? Halak. Hívjuk már Ez fel. milyen jó. Na magadra is meg? 60-nal besz, az 60 ezres órabér. Tehát van mész gólyabába. Igen. Ezt most szem előtt kell tartanod. Már Ha nem valakinek emlékszem segítségre van rá. szüksége, akkor neked segíteni kell. Hát, megpróbálom. Szóval ne így áll. És milyen jellegű segítségre? Az már rajtad áll. Lelki vagy testi? Na, hát Melyiket szeretnéd jobban? Hát, Marci, szerinted? Semmi lelkizés. Nem. Gazdasági. Semmi lelkizés, legyünk túl rajta. Gazdasági segítség. Azt mondom, hogy fáj, csak ne sír. Nem, én bármilyen segítséget nyújtok. Bár... Köszönjük. Az Ica. Nógrádi Marcell, Ica. Segítségnyújtás, keressétek a 0620. Na Peti, te mi vagy? Én Kos vagyok szerintem. Kos? Na, akkor felolvastál. Nem baj, ez most Nem, a az a napi, ez a bak- jövő heti Másik, ez volt. másik. Én Kost mondtam. Te Kos mondtál? Na, akkor, figyelj. akkor én bak vagy Kos. Nem, te Kos vagy Marci Bakot mondod. Aha, igen. Akkor Kos. A Jupiter kedvez a mai napnak. Hihetetlen sikere lehet a munkaterén, és a megélhetés szempontjából egyaránt. Mivel jellemző önre a céltudatosság, olyan energiákat fektetett bele feladatai ellátásába, hogy ma vagy a héten biztos a kifizetődés. Környezetében pont az elért sikerei miatt lesznek bőven irigyei, és sajnos az is előfordulhat, hogy egy barátjában ébredezik a zöldszemű szörnyeteg. Zöldszemű szörnyeteg. Az Vigyázz, irigység. Peti, melyikünk lehet? Amennyiben párkapcsolatban él, ma nehézségei adódnak a kommunikációval, a bolygók által bezárt szög miatt. Uh-huh. Ez nagyon érdekes. Szarba vagy, Peti. Hát ez igen. Izgulj. Tehát ezt így Légy felolvastad? figyelmes. Féljél És csak így felszállni meghökkentem. Féljél felszállni a Egyébként. motorra. Igen, az azért, mert amúgy, ha így felolvas az ember, utána elgondolkozik, hogy mi van, Amúgy és igen, és utána talál benned marad értelmet. az, és, Igen. de amúgy lehet bele is fogod magyarázni a szituációban. Szerintem Igen, Pont- ez a baj ezekkel. Tehát én ezért nem hiszek ezeknek, mert felolvasod valakinek, és utána meg belemagyarázod Aha. direkt. A cigánykártya is pont ugyanilyen amúgy szerintem, Igen. hogy kihúzod azt az 5 lapot, és Persze. aztán belemagyarázod. De amúgy még lehet abban jobban hinnék, amikor általánosságban a horoszkópról beszél, hogy nekik mi a tulajdonságuk, Igen. vagy mi jellemző Ja. rájuk, mint hogy napi horoszkóp, amikor Hát akkor Aha. beszoptuk, Blanka, bazd meg. Skorpióként Skorpió. nagyon-nagyon végünk van. ajaj, Legrosszabb. na figyelj. Ó. Mint a skorpió, ön is hajlamos arra, hogy bántsa önmagát.
pontosabban hibáztassa magát olyanért, amelyet nem ön a felelős, vagy legalábbis felmentsen másokat egyes dolgok alól. Mivel önben legtöbbször a szív győzedelmeskedik a józanész felett, itt az idő, hogy belássa, nem mindenki érdemli meg társaságát. Amennyiben ma úgy érzi... Kimehetek még? Menekülünk. Amennyiben ma úgy érzi, hogy nyomás alatt áll, bátran mondjon nemet arra, amit nem szeretne megcsinálni. Jó, mi lehet visszavonom azt, hogy nem hiszek a horoszkópokban. És Blanka, neked van ilyen helyzeted most éppen? Mert amúgy az sem mindegy, hogy te októberi vagy novemberi skorpió vagy. Jobból van 2? Hát mindegyikből van, ha minden igaz, és egyébként úgy van, hogy az októberi a legrosszabb. Ja, tehát, így van különbség a kettő között. Igen, a novemberi skorpiók azok sokkal nyitottabbak, meg sokkal kedvesebbek, meg sokkal ilyen aranyosabbak, mondjuk úgy. Ez vagyok én. És az októberi meg egy nagyon bunkó, nagyon ilyen... Ez vagy te. Ez vagyok én. És egy nagyon-nagyon, hát ilyen igazi skorpió, ott szúr, ahol legjobban fáj. Meg mérget köp. Mi az? Fecskendez. Na, akkor ki jön Küvire? Kezdjek? Hát akkor mondjad. Ja, hát akkor megbeszéltük mindenkinek jó a horoszkóp. Mindenki Segíteni fog. Engem valaki hátba fog szúrni a munkám miatt. Igen, én hülye vagyok. Mi legyek okos. Vagy mi legyünk okosak. Ja. Na, Marci. Kérem szépen, Budapesten megint történt valami nagy dolog, Kern András körül. Aki ismeri Kern Andrást, ő a Pogány Madonnában volt, nem tudom ki, Peti mondta, de az Ötvös Csöpi mellett játszott, mindegy nagy színész. És mostanság úgy gondolja, hogy amúgy ő bárhova parkolhat, és megint történt egy olyan, hogy fogta magát, felparkolt a járdára, de úgy hogy a zebránra, konkrétan zebráról járdára. Bement a dohányboltba. Legalább most nem fahéjas csigát vett, mint az utolsó alkalommal. Ja, mert legutóbb azért állt meg. Ez már az 5. 5. Nem a 3. Megéhezett, lement a vércukor. Ja, lehet vészhelyzet volt. Lehet vészhelyzet volt, igen, most ezt nem tudhatod. Olyan motorral minden nap felállok a járdára. Várjatok, visszaszállt az autóba, és így egyenesbe átment a piroson. Jó, megkeresték őt, hogy ezt miért csinálta. De ez legutóbb? Vagy de ez amúgy ezen a héten volt kb. Ez most már... De miután megkeresték? Mi? Hát mondta Zsombi, hogy volt olyan, hogy bement ugye ez tavaly nyáron, de hogy kb. Egy éve volt. Igen, egy éve. Tehát ez így nála ilyen időszakos, hogy igen. Itt van az október, akkor... Lehet úgy ez, hogy mindig be kell robbanni valamivel. Bunkó sofőrnek kell lenni. De ezt figyeld, hogy áll fel az izére. Jaj. Járdára. Mindegy. Megkeresték, és neki az volt az érve, hogy miért parkolt oda, mert nem volt. Azt mondta, hogy nem talált parkolót. Mondjuk ez tény. Hol parkolt le, bocsánat? A Szél-Kálmán téren. Konkrétan a zebrára rá. Hát mondjuk, ha belegondolunk, akkor tényleg nincs parkoló. Lehet ez egy figyelemfelhívás részéről, nem, hogy nincsenek parkolója. Az önkormányzat nem fér el. felhívja a figyelmet. Idézem. És minden évben tesz ezért, hogy... Néma forradalom. Aha. Idézem. Azt mondta, hogy úgy kérem, ne jelentsenek fel mindig. Én kifizettem a büntetéseket, értem, én tudom, nem fogok ott parkolni, de feljelenteni az olyan ronda dolog. De érted, mondja, hogy nem fogok oda parkolni, és így 2 hónap múlva megint látjuk, hogy 2 kilométerre később. Igen. De nem, milyen, ez is durva, mert nyilván nem a csávót ismerik meg egyből, hanem az autóját. Már annyiszor megcsinálta, hogy mindenki tudja, hogy az a kocsi a járdánál, akkor már biztos, hogy... Így sétálgatsz Pesten, és így ott a Kern András autója. Jaj, már megint szarul parkol. Aha! Mit tudom én, felelőgje meg. De mi az, hogy... De feljelenteni? Az milyen csúnya dolog. Az olyan, hogy megölni valakit, és így, de bíró, nem már. Ja. Csak megöltem. Hát van ez így. Nem, Peti? Hoztál valamit nekünk? Hoztam valamit nektek, inkább a másikkal. Hallod, Zsombi, megkóstolhatom? Nyugodtan, nem mondjuk be, hogy milyen ital, milyen ízű. Szerintem kitalálják. Nem szponzor. Nem szponzor. Na, ezt hallgassátok. Fehér barackos. Ja, amúgy kajakért még nem is láttam. Ez új. Hát aha. Én köptető íze van. Köptető? Aha. Hibátlanul teljesített egy tanulóvezető, a vizsga biztos mégis meghúzta. Ez eddig amúgy így semmi szerintem érdekesség nincs benne, vannak azok a vizsgabiztosok, akik akkor is megbuktatnak. Ilyen mondva csináltok ok miatt. Hát, ja. Igen. Az autó miatt buktatták meg a vizsgán a fiatal lányt, annak ellenére, hogy maximális pontszámmal teljesítette a vizsgát. Ez amúgy nem Magyarországon történt, hanem Kanadában. Tehát ott gondolom más ilyen dolgok vannak.
Kanadai család értetlenül állt lányuk forgalmi vizsgájának eredménye előtt, miután a tinédzser hibátlanul teljesítette a feladatukat, mégis megbuktatták. Az indok a vizsgához használt autó volt, ami egy Tesla. Ja, mert tényleg, mert ugye Amerikában, meg ott Kanadában ott ugyan saját autó. Na igen, itt ezt le is írja. Pont ezt akartam, hogy akkor miért nem szólt vizsga előtt, hogy ezt nem használja, bár amúgy is, hogy... Hát igen, ez meg a másik. Tudja buktatni a vizsgáztató. Hát, Erik Simard szerint, nem tudom, hogy kell kimondani, a lánya a család Model Y-jával indult neki a vizsgának. És igen, itt leírja zárójelben, hogy saját autóval lehet vizsgázni. Minden hibát hibátlanul végrehajtott. A döntést azzal magyarázta, hogy az autó túl nagy technológiai előnyt jelent. Külön kiemelve a fékrendszert és a zöld rámpára figyelmeztető hangjelzést. Hát de ez nem baj, bele van építve, szóval ez nem kikötés. Hát úgyis, miután levizsgázik, ezzel fog menni most. De ez akkora fasság egyébként, Hát igen. Ezt én sem értettem, amikor én tanultam a jogsit. Ott például be volt építve a tolatókamera, meg a radar Na is. igen. És azt nem tudod kikapcsolni. Azt pont igen, te a mondtad másik, hogy egyébként. ezzel, tehát megszokod vezetés közben, igen. forgalmi közben, hogy te azt mindig használod, és hogyha... Meg azért van, hogy segítsen. Tehát, hogyha nem látod be, úgy vakzóna van, vagy mi az, vaktér, vagy nem is tudom, hogy hívják, ott azért van, hogy azt lássad. És nálam az oktató úgy oldotta meg, hogy letakart egy papírlappal. Aha, hát ennyi. Vizsgám már nem, azt akkor elfelejtettem, mert hogy hülyén néz ki, hogy ott van egy papírlap, amikor lerakja, meg a csipogást nem tudod kikapcsolni a kocsiból. Tehát, hogy ez azért van, hogy elősegítse a vezetést. És egyébként, ha jól tudom, most már 2 éve, vagy 1 éve már engedélyezett a jogsiba, meg a vezetésői vizsgán, hogy ezt használhatják, mert minden autóban már benne van. Amúgy személyem szerint a tolatókamera egyfolytában azt használni, ahelyett, hogy hátra nézel, az kurva. De ugyanúgy kell ugye tükröket nézni, mert az csak igen. egy, mit tudom én, ennyit látsz belőle, hogy a patka, meg hogyha mit tudom, meddig mehetsz, de a tükröket ugyanúgy használni kell. Hát amúgy szerintem ez nem valami logikus. Mert mondjuk, hogyha tehát egy ilyen tolatóradaros autót tudsz vezetni, akkor jó lenne, hogyha tudnál egy olyan autót is, mert lehet, hogy jövőben olyan munkád lesz, ahol nem ilyen szuper autód van. Hát igen, tehát igen. nekünk is olyan autónk van, hogy nincsen benne semmilyen segítőrendszer. Azt azért... is tudni kell ugyanúgy vezetni. Hogyha nincs benne tolatórradar, akkor meg csinálod ott a balesetet. Hát de már, minden. mit tudom én, 2015 óta már az ilyen alapfelszereltségnek számít legtöbb helyen. Átlag, igen, csak átlag használt autó kor Magyarországon 20 év szerint. 20 év. Igen. De amúgy akkor ilyen esetben, hogyha... Ez 2005. Hát az teljesen normális. 10 év múlva elérünk oda. Ilyen esetben akkor nem értem, mert nem kötik ki, hogy vagy saját autót nem használsz, vagy hogyha használsz, akkor ne olyat, amiben ilyen felszereltség lenne valami van. limitáció. Igen. Vagy akkor, hogyha nincs olyan kocsi, akkor biztosítson egyet az iskola, vagy úgy, aki az oktató, hogy akkor ezzel vezessél. Hát igen. És ezt így elfogadták, hogy nem lett belőle semmi, hogy... Hát semmi, utána gondolom újra elment vizsgálni. De nem tudom, milyen autóval újra ment. megbuktatták. Újra megbuktatták. Ahányszor a Model Y-nál meg fogja buktatni. Úgyhogy, hát nem tudom, szerintem ez nagyon fura. Nektek volt ilyen amúgy forgalminál, hogy ilyen mondva csináltok miatt? Persze. Igen. Mert én amúgy most csinálom a Kreszt. Még vizsgázni nem mentem el. Hát érdemes felkészülni, mert... Mentálisan. Én ha visszaemlékszek, akkor mindig én basztam el, szóval. Jó, de azt mondjuk, hogy Marci, te 4-szer vagy 5-ször vizsgáltál? Nem, 4-1-re mentem át. Átmentél. De én nagyon izgudós vagyok, és igazából ezért történt. Hát igen, mert ott az a nehéz, hogy tehát amúgy is a próbavizsgákon mindig ott akár az oktató van melletted, akár nem arra figyelsz, hogy ne hibázzál. Aztán meg beülsz a vizsgabiztos mellé. Az nyilván attól függ, miért fogsz ki. Igen, az már is tesz helyzet, hogy amúgy te vizsgázol, plusz még figyelj erre, meg még arra. az, hogy hozzád szól az elején, meg hogy fogsz kezet vele, meg a gecis kérdésekre hogy válaszolsz, de az is számít. De szokás már, hogy abszolút attól függ, hogy neki milyen kedve van, vagy ő milyen személyiség. Hát figyelj, nekem az oktató mondta, hogy erre nagyon figyeljek oda, mert én olyan vizsgabiztos kaptam, aki már azért is buktatott meg, el se indultak. Még ki se jöttek izéről, így a tanpályáról, hogy nem nézte meg a kerék guminak a mélységét. Ja, a 4 mm-t. És nem milyen mondta. 4? 2,5. 2,5? Mit tudom én már mennyi? 200-as bele kell rakni, nekem úgy magyarán. Ja, régen volt, nem kell azt már tudni. Annyira nem érdekel, és hogy már ott én 1,6-ra emlékszem. Meg a fékteszt. Fékteszt, meg hogy Egerbe úgy, hogy kifordulsz a tanpályára, és elsőbségadás van. És a srác kicsit később állt meg, mert pont egy ilyen vaskapu van, amire, hogyha ráállsz, onnan lecsúszol. Igen. És le tudsz fullani, tovább gurult, és emiatt megbuktatták. Igen. A féktesztért már sok embert megbuktattak, de tényleg... Hát az nagyon sok. Hát nekem az másodjára volt úgy. Tehát elsőnél ott... Ja, még azt akartam mondani, hogy még azért nehéz, hogy egyrészt vizsgázol, meg nagyjából egy ilyen vizsga 1 óra hossza.
Tehát, hogy 1 óra hosszán keresztül mindenre odafigyelni, hogy vizsgázol, meg minden. De amúgy, ha 1 óra hossza meg van adva, és te mondjuk kapsz egy vonatot, vagy bármit, amikor ott állsz 20 akkor hamarabb visszafordítanak, igen, mert igen. a vizsgabiztosnak menni kell a következő vizsgára. Ja, Igen. Ez egyébként úgy van a vizsgánál, tehát hogy én elsőre átmentem, pont egy ponton múlt, hogy meghúzzanak, és egyébként tök mindegy, hogyha rajta kívül álló okok miatt van ez az egész, akkor is megbuktatnak. Tehát, hogyha lelép eléd a gyalogos az zebrán, úgyhogy szét se néz, meg rohan, akkor is megbuktatnak, mert nem állta meg a zebrán. Igen, nekem volt egy ismerősöm, aki amiatt bukott meg, mert amúgy ott állt a gyalogos a zebránál, viszont nem ment át, de azzal az indokkal buktatták meg, hogy... Simán átmehetett volna, igen. gondolom, nem? Aha. Igen. És Hát- hogy veszélyeztette. Igen. Meg nekem még olyan volt egyébként, hogy piros lámpánál elkezdett visszafele gurulni a teherautó. És én beszólt az oktató, meg a vizsgabiztos, hogy hát hova sietünk. Hát az meg visszafele gurultam, hova a faszomba siessek. Jött a teherautó, és hát majdnem belénk jött, és akkor is engem akarta megbuktatni, és így ott érveltem, hogy tehát ehhez nekem semmi közöm nincs, hogy a teherautó visszagurul. Én nem tudok már jobban visszagurulni, mert már mögöttem is álltak. Tehát, hogyha belém jönnek, akkor engem is büntetnének, meg ugye mögöttem lévőt, és ugye a magyar pressz azt írja elő, hogy annyi helyet kell hagyni, hogy meg tudjan állni. Meg legyen menekül utad. De hogyha mögéd állnak teljesen, akkor nem tudsz jobban hátrébb gurulni. Ja. De úgy te elsőre átmentél? Elsőre. Szerencsére minden meg lett elsőre, le is kopogom, azóta élvezem. De amúgy meg ott van a másik oldal is ennek a dolognak, mert tehát én elsőre megbuktam, ott egy nagyon személynek mondható vizsgabiztos volt, hogy direkt ilyen stressz helyzetet nyomott rád, meg minden, Persze. hogy látszott rajta. De másodjára például ott is már nyilván izgultam, hogy mi lesz. A féktesztet elfelejtettem az elején, és akkor nyilván így megjegyezte, hogy nem felejtettünk el valamit, és akkor gyorsan kapcsoltam, hogy ugye féktesztet meg kell. Úgyhogy van az az oldala is, akik nyilván hátul telefonoznak, tudják, hogy jól csinálod, meg minden. Meg segített, hogy Ez szerencse. inkább így, hát amúgy igen, ez egy ilyen 19 lapot húzol a vizsgabiztossal, Ja. de egyébként meg legtöbbször úgy normálisak, tisztelt a kivételnek. Van itt néhány, tegerben. aki normális. Nekem az első 3 vizsgám ugyanazzal a vizsgabiztossal De volt. te így csináltad a gárba, ugye? Igen. Ugyanazzal volt? Ugyanazzal A volt. földi gyerek feljött a hegyekbe vezetni. meg is Micsoda? bukik. Ilyen van? Igen. Hát és ahogyan jön az osztás, hogy neki mit tudom, ezek a napok vannak kiadva. Tehát az a baj, hogy nincs olyan, hogy nem választod. Úgy van, hogy 5-re már Pestre kell menned vezetni, meg ott kell vizsgálni. Ja igen, mert nem. Szerintem úgy Ott van, hogy ilyen nem. alkalmasságot kell már 5 után. megcsinálnod. 6-szor. Szerintem 5 után. 5 után igen, egy 6-ra el kell Ezt menni pontosan Pestre. nem tudom. És Amúgy utána, van. ha És azt, hogyha ez megvan, akkor nyugodtan folytathatod. nem, Ja, igen. aztán valami talán éves vagy 2 évente kell menni izélni. Hát szigorított Igen. vizsgákat kell tenned. Igen. És hogyha nincsen meg az alkalmassági? Akkor beszoptad. Hát igen, akkor nem hiszem, hogy Akkor vezethetsz. úgy van, hogy 10 év múlva újra próbáltad. Igen. Akkor egy Én úgy elég- tudom, hogy elég alkalmasságit tapasztalat. már a kressz előtt kell csinálni, hogy egyáltalán elkezdheted. Az a Kressz vizsga előtt van már. Aha. De hát én úgy tudom, hogy úgy van, hogy 6-szor megbuksz a forgalmin, akkor csinálnak rajtad egy ilyen, Szigorítottat. nem, egy ilyen vizsgálatot. Pszichológiait? Egy pszichológiai vizsgálatot, hogy amúgy alkalmas vagy-e. Ha alkalmas vagy, akkor meg szerintem akármennyiszer újra próbálhatod. Amúgy én most gondolkozok, de nekem nem volt ilyen pszichológiai vizsgám. Megcsináltam online a Kressz, az elküldtek Ja, vizsgálni. hát nem is De kell. nem, De nem, Az csak akkor, akkor hogyha van, megbuksz. hogyha Ha megbuksz. megbuksz. Ja, Ha csak, hogy 5-ször Aha. megbuksz, 6-ra már fel kell menni Aha, Pestre. aha. Igen. Nagyon távol álltam ettől szerencsére. Aha, hát az a lényeg. De akkor itt most mindenkinek van jogsia. Ne. Ja, nem, a Még Blankának még nincs. nincs. Már alig Olyan várom, hogy dolog van. Blanka vigyen minket. Még van olyan ismerősöm, aki 10-szer Hát én nem. bukott, és már Pesten csinálta meg. Igen. De ilyen valami 800 óránál tartott vezetésben. Úristen. És azóta használja a kocsit. Úgyhogy Mert úgyhogy én- bizonyos Életében. része nem megyek így egész 800 Magyarországnak. 800 De úgy, hogy amúgy 40-nel lehet elmenni vizsgázni nagyjából. 30. Az mennyi pénzt gondoljatok már bele? Hát igen. Így Hát is amúgy nagyon-nagyon Abból kiindul, drága hogy az egész. egy óra ilyen 8. Most már 10. Már 10 ezer? Nekem már 10 Én volt. még 10, 8 aha. név Én 9-et 9-10. fizettem tavaly. Nagyon durva. Brutális. És akkor ott is benne van nyilván, ott nem tudom nektek, hogy van, nekünk ilyen dupla órák voltak. Igen, dupla. Igen. Szóval így egy alkalomért 18-at fizetsz, vagy többet annál. Igen. Ja. Nehéz. Peti, van még valamilyen témád? Hát még van egy... Annyira részeg volt, hogy véletlenül felvett 5 millió forintnyi kölcsönt valaki. Ez Manchesterbe történt. Máshol Angliában. Ezt, hát igen, ott is úgy is lehet fogalmazni. Így fogalmazott. Szóval egy részeg estén Manchesterben valahogy sikerült 11 000 font kölcsönt felvennem. Nagyon nem akarom ezt. A férfi hozzátette, hogy több mint 5 millió forintnak megfelelő kölcsönt 36 hónapra vett föl, de mire lejár,
összesen 13.500 fontot, 6,4 millió forintot kell visszafizetnie. Miért nem fizettem instant vissza? Ott van olyan időszak, hogyha egyből visszafizeted, akkor minden igaz, akkor nem kéne, hogy büntessenek adott időn belül. Igen? Lehetne át. Én is egyből erre gondoltam amúgy. Tehát például diákhitelből tudok indulni, itt Magyarországon úgy van, hogyha visszafizeted a kötelező fizetettségi időkorlátot előtt, akkor nem kell semmit sem, akkor nem számolják rá plusz kamatot. Aha. Akkor csak azt, ami jött, és amit a felvételi kamatod van, tehát mint ami 40 000 forintot pluszba. Figyelj, ezt nem tudjuk amúgy, hogy ő egyből visszafizette, vagy nem. Lehet Elitta. amúgy. Hát még ezt mondtam, hogy mit tennétek, srácok, most elég idiótának érzem magam. Még ezt. Ja, de ezt kirakta valahova? Hát vagy nyilatkozott valakinek, Redditen. volt TikTok elvileg live-ba elkezdett rá, Ja. Küldjétek a rózsákat! nem univerzumot, kérlek szépen univerzumot, azaz De én nem tudom köszi a elképzelni. fagyit. Elittom a kölcsöt, rózsákat! Tehát, hogy lehet valaki olyan részeg állapotban, hogy felvegyen véletlenül ennyi pénzt? De a másik, tehát hogy nem tűnt fel nekik, hogy részeg. Igen. Tehát, hogy Tehát, hogy nem tudom, hogy ez hogy ilyen gomnyomásra telefonon? működik? Hogy Kihasználták megnyitja a telefonját, az csak lehetőséget. is simán fel tud venni. Lehet, hogy a bankon. seggével felvett 5 millió. Ahogy elvették tőle a telefont, és akkor De csak valaki meg... képzeld el a szituációt, hogy reggel felkelsz, és akkor megnézed telefonod. Jaj, törlesztő részletet eddig fizes be. És így OTP bank plusz 5 millió forint. Jaj. De jó. Ennyi. Zsombi, te mivel vagy? Hát figyelj, igazából még szedtem itt össze egy olyat, hogy Lionel Richie szerint Michael Jackson nagyon büdös volt. Ez nem tudom, mennyire érdekes lehet. Így igazából arról van szó, hogy Michael Jackson csak így a színpadokon, meg a klippekhez öltözött ki nagyon, de egyébként teljesen kisgyerek volt, tehát volt olyan, hogy hetekig, hónapokig hordott egy nadrágot, amíg le nem esett róla, nem tusolt, egyszerű papucspóló melegítőbe jár be a stúdióba, büdös, de kimondottan büdös volt, és el is nevezték büdöskének, és úgy nyilatkozik egyébként a Lionel Richie, hogy Michael is csak nevetett, amikor rájött, hogy nem vette észre, hogy már pár napja nem cserélt ruhát, és nem mosakodott. Nos, mindenkinek megvannak a maga furcsaságai. Míg Jackson a színpadon különleges és látványos fellépő ruhákban parádézott, addig a zenei stúdióban, egyszerű öltözékekben, például pizsamában és papucsban dolgozott. Amikor Michael meglátogatott, mindig farmert és pólót viselt. A farmer vagy lecsúszott róla, vagy túl rövid volt ahhoz, hogy a farmernek lehessen nevezni. És nos, büdös volt. Fogalmazta a Richie hozzátéve, hogy Jackson dezodort sem használt. Tehát, hogy most így belegondolni, hogy egy Naturember volt. Most miért kell bántani? világsztár. De az elvárható amúgy szerintetek világsztároktól, hogy mindig toppon legyenek, mindig... Oké, ez a... Nem. Alaphigiénia, igen, az azt mondom. alaphigiénia, csak hogy otthoni cuccba megy, meg papucsba. Ezzel nincs is semmi bajom, de az, De hogy úgy, tehát azelőtt volt ilyen, mielőtt befutott? már akkor, amikor befutott. Ja, aha. Hát most gondolj bele, hogy ott áll a Mondjuk színpadon ez- 10 méterre a közönségtől, azok valószínűleg nem fogják érezni. Mondjuk ez nagyon relatív, mert ugye gyerek sztár volt, ugye a Jackson 5-val. Aha. És onnan kezdődött, tehát hogy gondolom már ez felnőtt korban volt, Uh-huh. tehát hogy azért, mit tudom, egy nem tudom hány évesen halt meg, de ilyen 20-30 évesen azért annyi van már benned, hogy naponta egyszer letusolsz, vagy mit Jó, tudom, hát legalább persze, egy alapigény. hetente egyszer kimosod a Mhm. farmerodat, mert oké, az nem kell minden nap most, mert tönkre megy az anyaga, de azért nem állja addig, amíg le nem kopik, és büdösödik, meg koszolódik. Aha. Hát igen. Tehát ugye úgy részemről így teljesen rendben van ez, de azért legalább egy fehér neműt, vagy egy dezodort használjunk, ha már persze. büdösek vagyunk. Hát igen. Még azt nem tudjuk, hogy mennyire alapozható. Ja, hát erre. persze. Hát Mert lehet, még Ha hogy csak így volt, akkor az tényleg furcsa. a Femina írta. Tehát, hogy ez Akkor biztos igaz. Anonim. nagyon érdekes Amúgy az oldal. interneten rak be olvasok, már az úgy is AI van, nem? detektorba, lehet, hogy onnan ott írták. Még annyit szedtem össze, hogy nem tudom, nézzétek-e a Starbucksot most hétvégén. Én nem nézem amúgy, Én sem. TikTokon néha látom, amikor feldobja, azt nagyjából képbe vagyok vele, hogy kik szoktak egymás ellen menni, de amúgy nem követem. Igen, én is pont Szinten. ugyanezt nézem, hogy tehát nem nézem végig, csak azt megnézem, hogy éppen ki harcol, mert azt is Aha, meg hogy lehozzák. ki nyert. Igen. De egyébként itt arról van szó, ugye, hogy az Adam Security mindenki kedvenc biztonsági őre. De amúgy Aztán én pont láttam én róla őt egy nem TikTokot. vágom, hogy kicsoda. nem vágod? Siti Mbappé! Egy Tiszaújvárosi biztonsági őr, meg testépítő, meg MMA harcos, meg... De nem Szlovákiában lakott egy ideig? Vagy? Nem, Hogy? csak azt hitték. Ja. De egyébként Tiszaújvárosi, tehát nagyon sokszor is be lett bizonyítva, és mindjárt mutatok neked egy videót. Arról van szó, hogy a csávó ilyen 2 ajtós szekrény. És egyébként minden tiszteletem a tiédet, hogy amit tényleg, ahogy felépítetted magad, az tényleg tisztelet, de Adam Security. De jó lesz De most hallani. őt miért hívták? Siti Kihívta a Kaszás Márk, ő is egy tiktokos, aki meg boxelemzéseket tart amatőr boxolóként. Sőt, nem is amatőr, hanem ilyen
teljesen naívan áll az egészhez. Járt edzésekre, nem tudom, de ő is amúgy fizikálisan fel van építve boxolásra. Aha. És egyébként az Adam Security, hogy ennyit kell tudni, hogy Ja, ez a zene. ennyi. Aha. Az összes És ennyi is videója volt, erről szól. amit mutatott. Hát annyi volt az egész, hogy elmondta, hogy ő edző nélkül készült fel. Aha. Ő ezt nagyon kiemelte, és berendeltek mellé egy edzőt, most pontosan nem tudom a nevét, és annyira jó volt, mert az első menet felénél már lehetett látni, hogy az Adam Security az ilyen nagyon random volt. Tehát, hogy ütöttek neki egyet, fél perccel később, hogy összeesett, rászámoltak. Jó, ott tiszta ideg volt, meg kezelni se akart meg semmi. Folytatták, megint ráütöttek egyet, összeesett, és már röhögött az edző, akik kirendeltek meg, mert röhelyes volt, amit csinált. Tehát, hogy már szakadt a röhögéstől. Belopta a törölközőt a edzője, mondjuk így. A bíró kihajította, hogy ilyet még nem csinálunk. Az első menetet végigjátszották, és utána dobták be a törölközőt, utána egy kijelentve technikai Tehát már volt KO. ilyen első menet, amikor bedobták, nem? Igen, de hogy itt nem volt értelme. Tehát, hogy azt már röhögő görcsbe, hogy Aha. ne legyen ennyire nagy szégyen ez az egész. Ez most vasárnap volt? Most vasárnap volt. Azt. De ugye ez a hétvégén most nagyon rövid meccsek voltak, tehát ilyen max. 2 menetig ment az összes, mert ilyen legtöbbet így technikai KO-val, tehát hogy látják, hogy fárad, meg ha nem úgy bírja, meg nincsen esélye, hogy megnyerje, akkor gyorsan bedobják, hogy akkor gyorsan vége legyen. Aha. És ez kivel játszott? A Kaszás Márka. Na, őt nem ismerem róla, mit kell tudni? Annyit kell tudni igazából, hogy ilyen boxelemzéseket csinál TikTokon, és amúgy egész jó, mert utána olvastam így az oldalán, én sem ismertem előtte, Aha. de így próbálja így úgy összerakni, hogy egy teljesen laikus fejjel is értsed, hogy miről van szó, meg milyen a technikát hogyan kell értelmezni. Én amúgy ezt a Starbucksot, ezt én 2 szemmel tudom amúgy nézni. Tehát, hogy egyrészt szerintem amúgy azért jó, ezt a Radis Peti mondta, és amúgy meg tökre egyetértek vele, hogy itt végre az influencereknek egy ilyen igazi kihívást kell teljesíteni. Hogy felkészülnek minden, nem csak az, hogy beülnek egy stúdióba, és akkor ott beszélnek a hülyeségekről, hanem itt tényleg egy ilyen fizikai De megpróbáltatás most ők van. influencereknek sem mondhatóak, tehát Hát ők inkább figyelj. civil emberek, nem? Hát Az Adam Security az influencer. Közszereplő, akkor Én úgy nem mondom. tudom, nem közszereplő, ismerem. inkább úgy mondom, hogy közszereplő, de egyébként vannak színészek, zenészek, Igen. műsorvezetők, Aha. tehát most a Miller Dávid is Ja. volt, a Bernát Odett is ott volt, Ja, meg azt tudom. a Igen. showbertesok is ott vannak. Igen. Mindenki, akit össze tudtak kaparni. Egyébként hogy igen. ja. Ja. Amit viszont néha nem értek, hogy ezek az összepároztatások, ezek hogy vannak. Mert például egyet követtem, ez nem néztem, csak Súly hallottam róla. alapján Súly kezdik, alapján, és igen. akkor utána ugye mindig, aki tovább jut, akkor... Hát ugye van Aha. nehéz súly, középsúly, könnyű súly, és mit tudom én, a könnyű súly, csak mondok valamit, 70 kilóig, nehéz súly 80 kilóig, és akkor 80-tól felfelé meg nehéz súly. Aha. És lehet, hogy van egy 160 centis, 110 kilós ember, meg egy, mit tudom, egy 210 magas 90 kilós ember, összekerülnek egy súlycsoportban. Aha. vannak. És amúgy meglepődsz, Ez de érdekes. például a Noé Viktor, ő egy alacsonyabb színész egyébként, és vele volt a Sori, a volt gitárosa a tankcsapdának, és úgy leverte bazd meg, hogy te még nem láttál. De egy pofonos hülye gyerekké tette a Sorit. És ő alacsonyabb, nem? És alacsonyabb. Tehát De akkor jobban mozogsz amúgy, tehát az előnyked alacsonyabb. Meg mozgásban. könnyebben ütsz arra. Hát gyorsabb vagy, és sokkal jobban tudsz kihajolni, viszont a Solinak meg hosszabb a keze, tehát neki Aha. meg úgy kell a védekezés Ja. felépíteni. Tehát úgy nagyon összetett, meg megvan mindennek így a pszichológiája ilyen hogy- téren. Tehát, hogy én egy meccset követtem, azt akartam mondani, hogy a Hooligans csipa. Azt Azt nem tudom, láttátok-e. Tehát, hogy mert Instán követem a Hooligans-et, tök mindegy, hogy április óta ott mindig rakták ki a sztorikat, hogy felkészülnek meg minden, és akkor összekerült egy sokkal fittebb emberrel, Persze, úgymond, hogy persze, fiatalabb, persze. meg minden, és 1 percig nem tartottam, és Hát amúgy nagyon csúnyán kikapott. Azt, igen. azt néztem, az nagyon-nagyon csúnya Tehát, hogy ez volt. szerintem ebből a szempontból nem feltétlenül fair. Ugye, igazából mindenkinek ugyanannyi ideje van felkészülni. Tehát, hogy mindenkinek kimarad vagy Aha. márciustól szeptemberig, és akkor amíg nem ő jön, addig még lehet az első Meg ez amúgy bemelegítés. attól is függ, hogy ott az a helyzet, kiben mit hoz ki. Mert annyian nyilatkozzák azt, hogy teljesen máshogy teljesítenek, mint persze. edzéseken. Tele Hát a van stressz, meg kamerákkal az minden egész, stressz, Ja. Sok néző, sok ordibálás. néző vesznek a kamerák. Igen. Igen. De hogy tetszett Igen. a nyilatkozata, miután mondták, hogy mi lesz most? Hát valami nagyon csúnyan beverünk. De folyékony lesz, Igen. az is biztos. Igen. De hát ez is nagy, hogy amúgy kiáll. Tehát Persze, tehát hogy ez Hát már meg alap már egy elvállal. tisztelet. Szerintem Igen, nagy- igen, elvállalja. Ja. nem is azért, hogy hírnevet szerezzen, hanem azért, mert hogy így magának megcsinálja. Igen. Ugye ez a Starbucks ilyen szempontból amúgy szerintem tök jó. Ez a része. Nekem mondom, ez egyedül ez nem tetszik. Jó nézni, hogy verik egymást. Igen. Amúgy nekem unalmas. Én tavaly, vagy mikor kezdődött? 2 éve. 2 éve? Na akkor így követtem még vasárnaponként, de így ráuntam.
Mondom, csak annyit nézek vissza, hogy éppen kinyerte meg azt Az a egész meccset. igazából abból áll, hogy pofáznak össze-vissza, és 10 perc a meccs, hogy mennyi kávé. Hát nem, az úgy néz, ugye ez annó még a Reklám hátán. évek elején kezdődött ez a Starbucks, akkor egy gála volt, ahol így ilyen nagy bífeket, tehát Majka, Dopeman, meg nem is tudom kik voltak, így összereztettek, hogy akkor rendezzék le a dolgaikat, és akkor ez annó nagyot ment, és onnan most áthozták egy ilyen évente lévő szériává, ahol kb. Hasonló, hogy valakinek vannak nézeteltérései, akkor azt itt meg tudják beszélni, és akkor úgy próbálják úgy összeválogatni. Meg ilyen úgy nagyon random emberek, tehát így olyanok is vannak, akikről életem nem hallottam. Aha. A PSG Jogli is ment valamikor, nem? Igen, ő nem tavaly volt? Nem, ő Nem, ő idén most volt. volt. De csúnyán, hát nem kikapott, hanem így el sem tudta kezdeni, mert ahogy futott fel a lépcsőn, megcsúszott, és valami történt a térdével, de roppant is a térde, és összeesett. Tehát hogy most idén nagyon sok ilyen baleset volt, hogy így mindenkinek a lába. Tehát, hogy annyira nagy lendületben vannak, hogy futnak és leesnek a lépcsőn, és nem tudják folytatni. Azt a... De most például egyébként azért nagyon fura, mert amúgy most ott volt a Molnár Tamás, tehát hogy nem rossz volt, de ahogy láttam a felvételekben, még Marcinál is vékonyabb, meg Marcinál kevésbé fizikumosabb. Mondjuk úgy, tehát nem, hogy mondjam. Ezt nem lehet mondani, hogy Molnár Tamást én le tudom verni. De szerintem le tudnád. Hány kiló csávó? Hát könnyű súlyú volt. De hogy nem, tehát hogy ő abszolút nem edzett, anti-fitness klubos. Tehát, hogy ő nulla sport, -1-ből indult, többször is kijelentette. És egyébként nagyon látszik ez, hogy akarják, meg fejlődnek, és mindenkinek az életévé válik így a box meg a sport. Pont ezt akartam mondani, hogy annyiból is jó az egész, hogy azért elkezdesz normálisan. Persze. Vagy nem is normálisan, hanem normálisannál sokkal többet edzeni. Meg így elkezdi ösztönözni a Magyarországot is, ugye, és hát az árhízás országa vagyunk, és emiatt is így ösztönzi az embereket. Ja. Meg amúgy pont Molnár Gusztáv, Igen, ugye igen, aki ő mondta, hogy volt. igen, hogy nagyon jót tett neki, mind fizikálisan, meg mentálisan, Igen. hogy most ő ebbe benne van, és hogy nyomja. Meg hát sokan amúgy folytatják is Starbucks után. Persze. A Radics Peti is azt mondta, hogy folytatja. Hát most például az Istenes Benci tudom felhozni, ő most például a hellboxingban van. Ja. Mert annyira összeszedte magát, hogy ő képes rendesen Hát neki olyan testalkata van, hogy amúgy el tudna menni még UFC-be is simán. Hát a box meg a UFC az teljesen más, hogy a UFC az kettőre Hát meg ő is mondta, hogy annyira az élet a részévé vált, hogy edzeni jár folyamat. Hát csak abban belegondolsz, hogy 4 naponta minden nap elmész 1,5-2 órát edzeni, akkor az teljesen beleépült. Tehát én is így voltam, hogy elkezdtem random, azóta már rosszul vagyok, nem tudok elmenni. Na, akkor egy gyors véleménykutatás. Kivel boxolna sztárok közül? Sztárok közül. Ugye te csak nőkret mondhatsz. Kimondhatom, hogy van női liga. Én mondhattam csak nőket. De itt nem olyat kell mondani, akivel van valami nézeteltérés? Vagy esetleg nem lehetne? szimpatikus. Ez diszkrimináció amúgy, ha nem boxolhat férfiakkal. Ja. Miért? Mi van, hogyha megnézi? Boxolhatnak. Mi van, hogyha megnézi az illető, akit mondunk, és akkor ír egy kommentet, akkor... hogy gyere. Blanka kickboxolt. Ja, igen. Ő tanult ez, hogyan kell. Amúgy nem tudom, nem jut eszembe nekem senki most. Én még ezzel nem gondolkodtam úgy soha. Nem. Én a Pogányi Dudot kihívnám. Hú, Marci. Jó, a két Marci egymás ellen. Ja. Egy Szegeden találkoztak. Kajak, hát egy szegedi meccs. Egy életkorban vagytok. Na figyelj, nézek. Igen, rakparton tali. Rakpart vagy gál meccs. Még ugyanott is laktok, mit akarsz? Na jó, amúgy szerintem, hogy térjünk rá egy rendes témánkra. Így 15 perccel a jó, podcast vége fele. Egyébként nagyon gyors kérdés. Egy pisi szünetet én tartatok, addig nyugodtan. Na, akkor az most nem tudjuk. Mindegy. Sziasztok. És akkor most így leállnak a kamera. Sziasztok, folytatódik a cigiszünet half. Peti, milyen a mostani adás? Ilyen a half, az meg 3/4. Hát, jó, hát akkor most nem tudom, hogy van. Blanka, hogy érzed magadat az adás 3/4-énél? Magamat. Amúgy jól vagyok teljesen. Már eltelt amúgy mennyi idő? 47 perc, de nem tudom, hogy mennyi. Addig amúgy elmondanám, hogy amíg Zsombor mosdóban van, hogy ismét köszönjük szépen a szövegtörzsnek, hogy ezt a helyet biztosították nekünk. Szépen. Köszönjük. Blanka mögött látható a promózom kis kicsit. promó. Úgyhogy, ha érdekel titeket egy ilyen stúdió, akkor menjetek fel a weboldalra, és akkor megtudtok még több információt. Igen. Jöhettek ti is podcastelni, akár részt vehettek a szövegtörzs programjain, beszélgetéseket tartanak. Azt megtartjuk magunknak. Igen. Szóval a mai második témánk a Koli VS otthon albérlet. Most albérletes bejáróság. de mit gondoltak elsőnek a Koliról? Most nyilván úgy beszéljünk erről a Koliról, meg az albérletről elsőnek, mintha nem, érted, mondjuk ti otthon laktok, de mintha nem. Ott kéne lakni.
Hát érted, Mint hogyha függetlenül, kéne, hogy akkor függetlenül, vagy, igen, vagy igen. otthon laknák. Vagy albéletbe, vagy otthon. Hát most nyilván így beszéljünk a koliról, hogy ti mit gondoltok róla. Kezded, vagy kezdjen, Peti? Igazából... Az otthon maradású? Nem, a koliról. Hogyha most véleményed a választani koliról. kéne, akkor Koli vagy mit albélet? mondanám? Hát ugye én egri vagyok, Egerbe járok egyetemre, úgyhogy nekem egyértelmű, hogy a otthonlakás jön szóba. De hogy Most arról is beszélünk, tudom. Nem, azt most mondom, nem hogy vagy mit egri. gondolsz a kollégiumról, az így általános megfogalmaz. Kollégium azt szerintem egy nagyon jó dolog. Ahhoz képest, hogy mármint, hogy úgy mondom, hogy akár jó felszereltségű, akár nem, akár gagyi, a közösség miatt szerintem abszolút megéri. Mert mindig benne vagy egy olyan közegbe, szerintem. Ezt most előre. Hát, szóval így benne lenni egy ilyen közegbe, azt szerintem nagyon fel tudja dobni az életedet, úgymond, amíg itt vagy, meg egyszerűbb szerintem problémákat megoldani, minden. Nyilván vannak hátulütői is, de leginkább szerintem ez a kis elvonulás magánszféra, ami nehézkes lehet. Szerintem úgy mondom, hogy nem vagyok kol is. De igazából arra is lehet akármilyen megoldást találni. Azért is jó a koli, mert ha véletlen egy kicsit sokat iszol, akkor nem kell attól féljél, hogy anyád bejön a szobádba, hogy mi a faszé basztál be ennyire. Ez megtörtént, Marci? Nem, hát én amúgy még gimnis koromban is végig kollégista voltam, szóval én azért ott hallottam olyan dolgokat is, hogy úristen, te kollégista vagy, akkor te meleg vagy, meg ilyen is, hogy ott segbe basszák egymást, meg ilyeneket mondtak, szóval jó. Igen, ilyet én is hallottam a najmon. Szóval ti hallott, milyen ilyen... Ilyen sztorikat hallottunk? Nem, hogy várjál, ezt hogy hívják, Geci? Elítélik előre a kolisokat, szóval Előítélet? Igen, előítélet. Milyen előítéleteket hallottatok a kollégistákról? Én ilyen negatív előítélet amúgy így nem sokat hallottam. Én is, nem is a kollégistákról, csak magáról a kolikról, hogy igen. van pukkanva, nincsen jól felszerelve. Igen. De ugye szerintem inkább ilyen negatív dolog az a szabadság lehet úgymond, hogy mennyire van megkötve a kezed. Ez nyilván van különbség egy egyetemi koli, meg egy középiskolai koli. Igen. Tehát, hogy egy középiskolaiból szerintem nagyon meg van kötve a kezed, hogy időre vissza kell érni, ha nem érsz vissza időbe, akkor... Pontosan nekünk azt hiszem úgy volt, hogy én 6. óta, vagy 7. óta voltam ott. 8. Kis gimnazista voltál? Én 6 osztályosba jártam. Kis pici Marci. Kis pici Marcika egy bőségbe lett baszol. Nem, én 8-tól mentem kollégiumba. Korán kezdte szegény. Marcinak nehéz gyerekkora volt. Ezért lett ilyen, amilyen. Szóval én 8-ban mentem kollégiumba, és akkor minden évben, vagy hát így 10-től talán már 6 után is maradhattunk kint, de azt is engedéllyel. Nekünk volt nagyon durva. 6 hétig még kint lehetett maradni. És meddig szokták kint maradni? Hát valamikor reggel 3-ig. Reggel 6-ig. Biztos sem egy engedély nélkül. Volt nekünk tanulószobánk, meg ilyen stúdiumrendszerünk volt. Eléggé durva hely volt abból a szempontból. Nyilván kötöttek voltunk mindenhova. Az volt a ring. A ring. Ja, és amúgy egész nagy szerencsénk volt, mert nekünk a kollégium az konkrétan 10 méterre volt a Sodingtól, szóval... Na igen, ez meg a másik. Nekünk egy híd volt a Sodingba, szóval... Mert várj meg, Kecskemétre jártam, ugye? Nem, én Szegedre jártam. Barni volt, tényleg. Szóval, hogy nekünk annyi volt az egész, hogy 5 perccel az óra előtt átmentünk, és akkor már ott voltunk. Igen. Amúgy másik előny a koliknál, vagy a legtöbb azért szerintem központban van. Nekünk is jó itt van fent a hegyen, de hogy lesétálsz 10 perc, és ott vagy óra. Hát meg a közgénél, a közgé az nem tudom, tudjátok, hol van. Ott nem. Konkrétan a tetőbe vannak kolisok. Ja, igen. Ott van a B-épület mellett, ahogy kimegyünk. Hátra cigizni, és akkor ott szoktak ugye cigizni, már a közgé. Aha. Viszont igen, tehát ez egy jó dolog, hogyha közel van a koli az iskolához, ahova jársz. Viszont a Naimannál, ahova én jártam, ott telibe, itt a Csebóban van az iskola, Lajosvárosban, város másik végén, a Mátyás király. Igen. És akkor, tehát ez szerintem az nagyon nehéz, hogy de egy fél órát kell buszoznod mindig. Egyébként az úgy van, hogy az ilyen kolikban úgy több iskola is van, tehát nekünk például az Eszterházisok,
ugye külön van fiú meg lánykoli, nálunk a lányok nem voltak a dobótéren a Szent Hedvigben, a fiúk meg fenn voltak a nagy lépcső, nem is tudom, a Foglár utcába. Aha. Ott van például a fiúkoli, és Egerbe a fiúkoli, az csak egy van, tehát a fiúk legtöbbször csak oda gyűlhetnek össze. Tehát egy személyes emlékeim azon, hogy minden fiú ott volt, és hogy ez egy nagyon veszélyes környék. Nekünk olyan kolink volt, hogy nekünk az alsó szint volt a fiú szint, és felettünk voltak a lányok. Gyakran átjártál? Nem lehetett bemenni. Nem lehetett bemenni? Nem, a lány szintre nem mehetett be. Nem próbáltam meg. Igen, mondjuk az És hogyha csajok lejöttek? De milyen szófogadó vagy amúgy? Hát, ahol összegyűlt az egész kollégium, az a kajatár volt, ami egy ilyen közösségi terület, meg Kajatár. Igen, ott lehetett tárolni a ételt. Micsoda? Szóval nem volt olyan menza, vagy valami? Nekünk volt menzánk, de az a suliba volt. De milyen hűtőnek hívják? Modern. Volt vagy kamera. Figyeld, 60 emberre volt egy nagy hűtőnk, abból pedig lopták a kajákat, ha nem írtad fel a nevedet, akkor az úgy gun. Igen, tehát Mert hogyha felírtad, az mivel védi meg? Hát akkor tudják, hogy ki, és akkor ha megijednek tőle. Ellopják, akkor... És neked sokszor ellopták? Meglátják, hogy úristen, Nógráni maradt. Hú, bazd meg, várj, ez a Marci kajája. Nekem volt olyan, hogy anyám újonnan vett nekem egy ilyen szerintem fél kilós nutellát. Ezt te beraktad a hűtőbe? Nem raktam be a hűtőbe. Valamikor reggel kajáltam, ott hagytam az asztalon a kajatár közepén, és így gun. Így mindenhol kerestem, és a rohadék nem állt elő. Amúgy tényleg ez egy szomorú történet. Mert ezt olyan 3000 forintot bukott anyám azon. És akkor 3000 volt. És akkor tudod így, belenézem most a kamerába, hogy nem tudom, nézi az illető az adást. Igen, de hogyha megtudom, nézed, hogy... akkor megtalállak, jó? Nem tudom, te vitted el a nutellát, de hogyha te vitted el, és rájövök, hogy te voltál, akkor véged meghalsz. És ez nagy szívfájdalom? Hát amúgy fáj, de... Most úgy érzem, ahogy beszélsz róla, hogy azóta is igen, mély nyomot hagyott benned. Hát, nekem más hagyott nyomot bennem. Igen? Nem szexuális téma. Jó, akkor legyen 1 perc néma csend Marci nutellájáért. Jó, akkor folytassuk tovább. Oké, az előítéletekhez visszatérve nálunk tényleg... 1 perc néma csend. Nálunk tényleg olyan dolgok keringtek a sulin belül, hogy tényleg, hogy mi így érted, ilyen pervers dolgokat csinálunk egymással. De ezt így eloszlatva mi csak függöny nélkül tusoltunk. Mert a függöny az buzis, és ezt bármilyen kollégista tudja, hogy tényleg a függöny az buzis. Nekünk... Ez meg a csorda szellem, de ez... De amúgy ez tényleg az olyan volt, hogy... Csajoknál is így van, Blanka. Én nem tudok erről. Ez olyan volt, hogy voltak olyan fürdések, hogy valaki bevitt egy hangszólót, meg lecseréltük a lámpa égőjét ilyen diszkógömbre, és akkor... Ment a techno-rave, ment a tusolóba, az meg. Hát Marcel, vagy az egyre jobban mondod, elég egyre melegebb. Meg jó, hát figyelj, de most ez a koli olyan, mint egy fesztiválos. Ha nem nézed, az nem meleg. Nem meleges. De most nem úgy volt, hogy beálltunk egy tusolóba, és 10 ember állt egy tusoló alatt, hanem leesett volt, vagy 6. És mi volt, hogyha leesett a szappan? Hát... Ebben a hátban sok minden volt már olyan, hogy a Boldizsár mellé így poénból beállt egy felsőbb éves, és akkor így mondta, hogy hello. De csak ilyen szivatásból nyilván. De figyelj, hogy te az előzőben azt mondtad, az előző podcastben, hogy közös csattogások voltak a koliba. Nem. A Boldizsára, de ezt így mondtad. Nem, azt mondtam, hogy felkeltem nulladigra, és én nagyon hangos voltam, akkor a Boldizsár geci mérges volt. Nagyon hangosan csattogtál, ezt így mondtad. Igen, csattogtam. Tehát mit csináltál ott? Magyarázd el nekünk, mi az a csattogás. Egyszerűen az a csattogás, hogy mondjuk a papuccsal nagyon csattogtam. Ja. Hát miért nem vetted le? Most... Jó, ezt most leszorom, de... Igen, már volt olyan mondjuk, hogy övvel játszottunk egymással, meg mondjuk voltak a vizes tűrőközős répezások. A zuhanyzó alatt. De tényleg volt olyan, hogy kitaláltuk azt, hogy ez a Powerade-es kulacsnak a tetejét így kicsit kihúzzuk. És akkor valamelyik szobatársunk fent ült a maga 2 szintes volt az ágy, és akkor fent ült, és akkor dobáltuk,
és aki fent volt az ágyon, az lábbal el kellett lőnie a másik irányba. Így volt, érted, itt álltunk ketten, és itt volt a másik szobatárs, és el kellett rúgnia, és akkor az volt a vicces, hogy ki lesz jobban vizes. Bejött a prefektus, és így kurvára lebaszott minket meg. Tiszta víz volt az egész szoba, az meg. Most Marci ezzel elmondta nekünk, hogy miért jó a koli. Figyelj, tehát, hogy Marci szerint, mindenki én azt ültem le belőle, hogy Marci szereti a kolit. Én nagyon... Marci imádja, mindig mondja nekem. Én szerettem a kolit azért, mert nyilván, ha tanulni kellett volna, akkor el lehetett hülyéskedni az egészet. Nyilván ez nem volt valami szabályos, mert nálunk olyan volt, hogy ha a stúdiumon voltál, akkor neked tanulni kellett, ez egy fél órás cucc, utána 15 perc szünet. És ha akkor nem tanultál, akkor veszítettél a stúdiumot, és ezzel veszítetted az egészet, mert egy héten annyi stúdiumot kellett megcsinálni, amennyi neked meg volt határozva, akár ilyen 15-20, és egy stúdium, 6 stúdiumot teljesítettél egy nap. Tehát 6 órát tanulhattál? Nem. Vagy 30 perc. Ja, 30 perc. Aha. Akkor 3 óra. Ez nagyon durva. Nálunk ilyenek nem voltak. Igazából ez összefoglalva a kollégium egy nagyon jó társaság, és amúgy ez Amúgy ez nem veszi el a kedvet, hogy ilyen szigor van? Hát ott amúgy megadtam a gimibe, kell szerintem ez a szigor, hogy tanuljam, mert amúgy volt olyan tényleg, hogy azért így, ha nem lett volna a stúdium, akkor én valószínű kevesebbet tanultam volna. Nyilván azért volt jó, mert kötelező volt tanulni, és amíg a szobában is tanultunk, akkor nem az volt, hogy hülyéskedtünk, majd szünetben hülyéskedtünk, azt annyi. Aha. De pont azért jó, ez így megalapozza a gimis koli az egyetemit, mert igazából meg is ismered azt, hogy milyen a közösségben lakni, meg milyen mással lakni. És az egyetemen még... meg itt azért mekkora szabadságod van már. Igen, de itt radikálisabb az együttélés, mert itt sokkal jobban előjönnek azok a rossz szokások. Például az, hogy mondjuk tényleg bebasz a gyerek minden este, és és mondjuk felhoz egyfolytában egy csajt, tényleg itt az együttélésnél sokkal jobb... Marci, ez megtörtént. Hát igen. Te voltál. Barni, igen, megtörtént. Legutóbb kit vittél fel hozzánk? Hát én nem vittem, Barni. Barni vitt. Szia, Dani. Látjuk, hogy nézed a podcastet is követed. Faszom belétek. Ő megy a gólyabára? Együtt mentek, Marci? Jó, szóval vágás. Ezt nem vágjuk ki. De úgy gyere vissza, hogy ma bezárjuk az ajtót. Tehát... Pisti is. Most megtudtuk. Van kulcsom. Nagy titkokat. Szóval, az meg, tök jó, hogy megzavartok, mert már úgy untunk. Szóval, hogyha valaki volt már gimiben kollégista, akkor az szerintem sokkal jobban tudja ezeket tolerálni, ezeket a szar hülye berögződéseket. Például tényleg, ha valaki most elsőnek költözik be kollégiumba, akkor úgy fog viselkedni, mint persze. Otthon. Nem takarít fel maga után, mert igen. Lehet, hogy otthon feltakarítanak maga neki, és akkor nyilván szerintem ez az egyetemi koli egy kurva jó dolog, mert aki még mondjuk... Mindjárt befejezem, jó? Már sok lesz, Marci, mert 10 perce a gimis koliról beszélünk, úgy közünk nincs a gimnáziumhoz. Mindegy, meg tudja az ember tapasztalni, hogy milyen városinak lenni, és én ezért szeretem a kollégiumot. Segítek. Blanka. Folytasd. Nem tudom. Ja, amúgy én attól féltem először így beköltözésnél, hogy nem lesz jó társaság, vagy hogy olyan szobatársat kapok. Hát ez úgy alakult, amikor beköltöztem, szobatársam tehát egy fél éjszakát aludt ott, utána 2 hónapra eltűnt, és végül egyik barátnőm beköltözött hozzám, azóta együtt érdegélünk. De amúgy tényleg nagyon-nagyon-nagyon sokat hozzátesz, hogyha jó társaság van ott melletted koliba, és amúgy én is szívesen járok már fel. Többi amúgy pozitívum, tényleg egyik ugye a társaság, másik az, hogy központban van. Negatívumot te tudsz mondani, Marci? Negatívum? Hát sok a külföldi, de az amúgy... Hát de azokkal meg nem kell foglalkozni. Ez most nem az, hogy utálom őket, csak tényleg sajnos... Nem ők utálnak téged. Sok gond van velük abból a szempontból, hogy ott hagyják a kaját a konyhában, és emiatt általában miattuk van tűzriadó. Múltkor tényleg így
nem tudom, egy palacsintát égettek oda, vagy lehet hogy a tortánkat égették oda pont, mert azóta nem jött meg. Azóta csinálják. Igen. Én amúgy tényleg csak attól féltem, hogy ez a magánszféra nem lesz meg, mert nekem amúgy tényleg vannak olyan fázisok, amikor szükségem van, hogy egyedül legyek picit, de amúgy szeptember óta nem érzem azt, hogy engem zavarna, hogy ennyien együtt élünk ott. De ez egyébként így a szobafelosztás is miatt van, mert ugye, hogy például nálatok tök jó az, hogy középen el van választva, és relatíve, hogy van kettő kis szobátok, hiába van egy rész egyben nyitva, így a felele van takarva, tehát megvan az a magánszférád, amiben így el tud zárulni. Persze. Nekem már volt olyan, hogy bementem a szobába, és akkor így néztem, hogy hol a Pisti, és végig ott volt bent a barlangjába. És igen, most nálunk az összes szoba úgy van kialakítva szerintem, hogy van kivéve a Lizájéké. Én most nem tudom, de most az előzőből kínul, hogy nálatok milyen volt, az nekem nagyon sok lett, hogy konkrétan egymás szájába volt. Nem volt rossz amúgy abból a szempontból. Ja, ahol eredet... Vagy igen. De ott például nem volt meg az a privát szféra, mint most Blankáiknál, vagy nálatok. De abban a 3-as szobában... De mondjuk azt mondom, hogy lehet nem bírnám, hogyha több emberrel laknék tényleg egy szobában. Tehát egy ember azt mondom, oké. Vagy 3-an laktak egy szobában. Jó, amúgy haverok vagytok, szóval hát úgy azért volt nyilván. Jó abban, mert nyilván külön szakon voltunk, és külön időben mentünk fenn. Hogy azért ott is van magánszférád, amikor másik elmegy, vagy másik kettő elmegy. Egyedül vagy a szobában. Aha, te még később kelsz fel. Én azt a szobát azért szerettem igazán, mert ha mondjuk akartunk iszogatni buli előtt, akkor oda felhívhattam akár 6 embert, miközben... Mert mindig az ivás hozott fel. Minden pozitívumnál. Egy egyetemista vagyok. Szóval is. Szóval, hogy most ebben a szobában összeülni 6-an, 8-an, ez borzasztó szerintem, mert nem tudod körbeülni dolgokat. Szóval... Igen. Szóval amúgy szerintem a negatív része az lehet, hogy hogyha rossz társaságot kapsz, akkor meg tudod szívni, a jó viszont meg pont ez, hogy közösségben. Annyira leszívna, hogyha szalszobatársam lenne, meg szar emberekkel lennék körülvében. Nézni, hogy úristen, megint nem takarítottál, most mit csináljak, nem tudsz csinálni semmit. Ez nem egyszerű. Egyébként nekem ugye a legelső ilyen hangulat, amikor felmentem a koliba, az teljesen az volt, amikor voltak régen ezek ott alvós táborok, hogy az egyetemi koli az ugyanolyan. Tehát, hogy jó, van a közös kaja, közös mit tudom én mi, bármi, és este meg megy a non-stop fasság jó részt, mert ugye, hogy ott relatíve haverokkal vagy együtt, és emiatt így nincsen az a kötelezettséged, mint tudom én, például mint gimnáziumban, ugye a tanszoba, meg ezek. Jó. Tehát, hogy így ilyen része nekem olyan, mint hogyha egy non-stop táborban lennék. Aha, igen. Tényleg a középiskolaira még, hogy visszatérünk, tehát hogy az tényleg ez, hogy mit tudom, 10-ig maximum vissza kell érned, meg ott meg takarodó van, igen, meg mit tudom én mi. Meg nem mehetsz ki a folyosóra, meg hogyha mondjuk golyabál volt, meg ilyenek, akkor is 10-kor végig kellett lenni, mert a kolisok 1 órával, persze. Most az egyszer el voltak engedve hamarabb. Meg csütörtökön kellett, hogy legyen, mert pénteken mennek haza a kolisok. Na igen, az meg a másik. Mi fasz? Nálunk így volt, hogy nálunk minden ilyen sulibuli. Sulibuli. Az nálunk például csütörtökön volt 6-tól este 8-ig, mert utána haza kellett menni a kolisoknak. És ugye ők mások meg utaztak haza, mert valaki... Na ezt mondjuk lehet nem bírnám, hogy ennyire meg vagyok kötve, és nagyon, ennyire tartani kell csütörtökön haza kellett menni, de mi pénteken nem volt tanítási nap? De, csak a kolisoknak vissza kellett menni, ugye, hogy ők pénteken cuccal jöttek, és úgy mentek már. Ja. Meg nyilván az más, hogyha barátaiddal együtt vagy kolis, de hogyha mondjuk van egy társaság, akiket eljársz mindenhova, viszont te vagy egyedül a kolis, és ennyire meg van a kötve a kezed, akkor az engem nagyon leszívna, hogy igen. Nekem kell elmenni először mindig, nekem kell lefeküdni. Ja. Meg hétvégén nem is tudsz visszajönni. Igen. Még ezt akartam mondani, hogy nem tudom itt, hogy van az egyetemen, de nálunk a középiskolásban volt egy csomó olyan, hogy nem csak te laktál abba a szobába, ahova beköltöztél. Amúgy én gyűjtöttem így adatokat így az egyetemi kolikra, és amúgy nagyon durva dolgokat láttam, de egyébként ez legtöbb helyen úgy van, hogy a koliban 3/6 fő van egy szobába bezárva, így a kimisbe. A kimisbe igen. De nem is ez. Tehát, hogy azt. Volt nálunk ilyen, hogy AETP program, az nem tudom mondani nektek. Tehát, hogy ilyen hátrányos helyzetűek, igen, az Arany János, hogy hátrányos helyzetűek, mindegy ilyen foglalkozás volt velük, és akkor nekik volt egy csomószor olyan, hogy szombaton bent kellett maradni. És ilyenkor másoknak a koli szobájukba aludtak. Kellett? Hát így mindenféle program volt nekik. Ja, és akkor idegeneknek odaadták a szobát? Igen, és akkor ott olyankor megmondták nekik, hogy akkor úgy menjenek haza, hogy ne hagyjanak kint semmit, ami értékes. Nálunk is hogy elvigyék. Tehát, hogy én ezt nem tudom. Tehát, hogyha ott laksz a koliba, akkor egész évben tudja úgy oda menni, hogy csak te vagy. Persze. Szerintem. Igen. Hát nálunk volt. A koliba
Itt egyetemen nincs ilyen? Emlékszem, Hát egyszer nálunk volt az OTDK. OTDK miatt, de akkor is mindenkinek ki kellett költözni, meg elvinni az összes cuccát. Az összes cuccot? Ja, hát de úgy volt rá lehetőség, hogy lead egy szobába. Igen, meg a szekrényedbe bepakolhattál. Aha. Igen, szekrénybe bepakoltál, kaptál, vagy bezártad kulccsal. Ezt szerintem nagyon macera amúgy. Meg a Hát másik, az. egyébként ugye télen meg nyáron, nem tudom, hogy télen itt hogy van, de én úgy tudom, hogy úgy van, hogy télen is ugye kiadják hogy ilyen turistáknak. Nem. Ilyen, Télen nem. nem? Csak hogy csak nyáron van ez? Itt, A férőhely úgy van, hogy Hát- június végéig, azt hiszem. azt nem tudom, viszont az Almagyarban van a nyári koli, amikor mindenkit besűrítenek oda, a többi kolit meg kiadják, én úgy tudom, nyárra. Meg mit akartam? Nem tudom itt hogy van. Én az LT-s koliról tudok nyilatkozni, hogy az ilyen elektromos berendezéseket, mit tudom, airfryer, vízforraló, Tényleg? ilyenek, azok mennyire vannak megengedve. Mert ott például volt mindig ilyen szobaellenőrzés, és el kellett dugni az ilyen cuccokat. Hát amúgy nálunk sincsen szerintem megengedve, nem? De meg van engedve. Be kell jelenteni. Be kell jelenteni, Aha. és Az engedélyezték airfryert? is. Az airfryert is, Marci? Igen, engedélyezték, csak azt nem szabad Szobában benn használni a szobában. Amit ma És megtettünk. mi sose használtuk. Ja, a amúgy nem. szobában. Nehogy is. Nem a hálószobában szoktunk sütni mindent. Hogy nehogy véletlenül a portás itt hallgassa ezt az adást. De ja, szerintem ez is amúgy tök rossz, mert amúgy... Tehát most attól félnek, hogy túl le van terhelve a rendszer, hogy mindenki azt használja. Mert akkor szerintem jobban lehet attól félni, hogy Marcinak ott a gépe, meg monitor, hangszóró, minden rá van kötve egyetlen Igen. 220-ra, és akkor ott lecsapja az egész biztosítékot. Megnéztem amúgy Meg pedig a tűz miatt. az én monitorom kb. 7,5 wattot fogyaszt, a hangszóró maximum az csak 80 watt. Csak. Hát a PS viszi fel maximum Na igen, a PS meg 300 ilyenek. wattra. Meg igen, meg amúgy ez a másik, hogy egyébként egyetemen jobban így fel tudod hozni így a saját technikai cuccait. Tehát most Igen, gimnáziumban nem igen. tudom elképzelni azt, hogy én fölviszem a PS, felviszem a gépet. Persze. monitort, Nálunk minden. volt olyan, aki felvitte De a meg se PS, meg engednék, ilyeneket. nem? De megengedték. Megengedik. És akkor minden héten hazavitte? Nem. Telefon Ott hagyhatta bedugod tölteni, és hétvégére. kész. Ja. Ennyit tudsz csinálni. Amúgy nálunk egy ideig lehetett benne aludni hétvégén, csak okkal, szóval, hogy mondjuk edzésed volt, vagy valami franc dolog volt. Nyilván volt olyan, amikor ezt kihasználtuk, és elmentünk Inni. bulizni, meg, de, Inni, nyilván inni. Mi mást, Marci, mi Mi mást? mást? de ezek nagyon ritkán voltak, de aztán betiltották, mert tényleg rájöttek, hogy azért maradnak bent az emberek, hogy ígyenek ott. De amúgy ez nekik miért fáj? Tehát, hogy fizetsz szállásért? Nem fizetünk Ja, nem akkor. fizettetek? Az nem kellett fizetni. Ja, az jó. Nekünk full ingyen volt. Amit a középiskolás? Aha. Mert amúgy szerintem ez azért van amúgy, hogy ilyen szigor van, mert ugye nyilván ők felelősek, érted? Mert még ilyen 16-17 éves vagy. Ja, persze, hát rajtuk áll a felelősséget, mert Igen. már Hogyha ott koliba vagy, laksz. akkor Aha, nekik azt figyelni kell, hogy mikor mész vissza. meg persze. ilyenek. Hát itt meg már felnőtt emberek vannak. Persze, de akkor jön a kérdés, Lefeled hogy saját akkor, magadért. hogy akkor a 18 évesek, akik betöltötték már 18-at, azok még nem maradhatnak kint tovább. Amiatt, mert hogy most a 16 évesnek... Hát gondolom, megvan szabva ez a azért szabály. neki plusz macera ellenőrizni, hogy Hát ki az, persze. aki betöltötte a 18-at, most ki az, aki Ja, elment. hogy szobákra igen. ellenőrzni. Nálunk Igen. úgy volt ennek, hogy ha 11-es voltál, akkor talán 8-ig maradhattál, de amúgy, ha már 12-es voltál, akkor már talán 9-ig, mert nekünk voltak esti imáink, szóval így azon meg kellett jelenni, de tényleg, ha mondjuk pont olyan ember vagy, aki is élsportoló, azt kiengedték Aha, akár aha. 9-ig is, mert Aha. nyilván tudták, hogy sportolni megy, nem bebaszni. Uh-huh. Lehet ugyanaz a kettő, kocsma sportos. Igen. Átérjünk a bejáróságra? Vagy Hát még? áttérhetünk. Hát az mondjatok valami... Hát vagy mondjak pár infót így a egyetemi kolikról. De például így most Igen, nem tudom, hogy így mondhatod. így a férőhelyek, hogy hogyan látjátok, hogy megvan a megfelelő férőhely van így a Nem. kolikba, vagy hatalmas a túljelentkezés. Szerintem sok embert nem vesznek fel, de azt nem tudjuk, hogy most De amúgy évközben meg vannak üresedéseket. Mondom, Igen. nekem is tavaly úgy volt, hogy a csaj felvették koliba, fél napot lakott nálam, nem is költözött ki, ő csak nem aludt ott. Aztán 2 hónap múlva bejelentette, hogy ja, amúgy ő végül nem is ott él, és akkor gondolom hivatalosan Meg Csilla is kinyilatkozott bejutott belőle. tavaly évközben, nem? Igen. Igen. De amúgy alapjáraton biztos, hogy túljelentkezés van, csak kiszelektálják, és akkor akik maradnak, őket felveszik, Hát persze, hát mennyi ember de keres? abból is még sokan szerintem visszamondják. Igen, tehát felvétel után hány ember keres, úgyhogy nézzétek a csoportokat, albérletet? Kint vannak a tanulmányösztöndíjak. Jó! 5 perces szünet jön. Na, srácok, mondjatok valami Na, akkor- pozitívat, negatívot az otthon lakásról. Igen, most mindenki Majd ideges aztán lett, én úgy is- folytatjuk ezt az Én is adást, mondok párat. Starbucks jöhet. Starbucks. Otthon lakás, hát pozitívum, saját ágyadba alszol. Nem Mama kell menza. magadra főznöd, igen.
Úgymond, de ez, Az a ez baj, nyilván hogy ez ugye két oldalú, tehát hogy hogy ez is eltartanak nyilván a szüleid. Hogy ez is nálunk változó, hogy Még. Peti például ő egri, tehát ő Egerren belül lakik, én meg például Felső Tárkányban, tehát nekem például az korlától, hogy nekem 22:40 a legutolsó busz, azt lekésem, akkor Igen. vagy hazaséta van, vagy kuncsorgás, hogy valaki benne aludhatok. Meg ezzel kell Én számolnod. ezt szeretem nagyon, hogy így se vagyok megkötve ilyen téren, hogy Ja, nekem én akkor is haza ezért. kell lenni az utolsó busszal, hanem csak felsétálok, amikor akarok, és ennyi. Igen, meg azzal kell számolnod, hogy ott valahol oda kell érni, de ezt mindenhol egy másfél órát rá kell Igen, számolni. igen. Meg hogy busz se úgy jár. Persze, hát nekem például úgy van, hogy ha be akarok érni 8 órás órára, akkor van a 6:40, 6:50, vagy a 7:10-es. Utána nincsen buszom, mert az pont 8:10-re ér be, tehát onnantól kezdve cseszhetem 10 perc késéssel, Ja. mondják, hogy akkor viszont látásra. Igen, meg a másik, a bejárósággal, hogy mit tudom én, van egy másfél vagy 2 órás szüneted, 2 óra közt, akkor Igen. nem tudsz hazamenni. Na, Nincs igen. értelme. Hát most ott van a szerdai 4 órás szünetünk, vagy mit tudom én, hány órás. Ott is mi van, mire hazaérek, otthon vagyok, éppen hazaérek, leteszem a cuccomat, indulhatok is vissza, mert Igen. mit tudom én, a busz Tehát meg ennek nem 15 sok percre értelme. van. Ami még durvább szerintem, amit ugye Norbi barátunk csinál, hogy Aszódról jár be. Ja, Ja, igen. na az biztos, hogy Napi nem 2 bírnám. Én ezt óra nem tudnám. ingázás. Igen. Igen. Hajnalba felkelni minden nap, hogy bejárjak. 5 Nem órás is sikerül vonat. neki általánosan. Minden nap 4 óra, 5 óra utazás késéssel együtt. Utána rohanni vissza a vonathoz, hogy Sétálni. elérjem. Igen. Az nem. Sétálni, úgy. Igen. Ja. Ja, jó, fú. Én próbálgattam Fú, amúgy, sétál. hogy így, amikor vonatoztam, hogy így ott tanuljak, meg hogy csináljak dolgokat, meg ilyenek, de nem lehet egyszerűen. Úgyhogy, hát, Szerintem így ki is lőttük a pozitívumot így a otthoni De hát a élésben. negatívumot is igazából. Hát a negatívum az sokkal több szerintem. Tehát, hogy A- meg vagy a kötve. bejárásnak? Aha. Ja, hát igen. Tehát, hogy ott meg van kötve a kezed, hogy azért normális időben érjél haza, mert rajtad kívül mások is vannak. Hát Mit meg az tudom én, önállóság az nincs meg. persze. Ja, Hát így ja. nem nagyon tudsz. Akármennyire próbálsz, úgyse lesz meg azt Meg teljesen. saját pénzed sincsen igazából, annyit ad anyád, amit... De Igen. egyébként így nincsen túlságosan pozitívuma egyetemen az otthonélésnek. Gimnáziumban Költséghatékonyabb, más. én úgy fogalmaznék. Igen. Ja, Ja. hát. De hogyha mondom, tehát mondjuk Pestre mentem volna egyetemre, akkor több mint valószínű, hogy én is kolis lennék. Mert az albérlet egyébként, tehát az nyilván drága. egy ilyen kényszer megoldás, meg minden, de nagyon drága. Tehát, hogy nem Viszont mindenki tudja megengedni. Az milyen nehéz lehet, hogy valaki, aki nem érzi jól magát az ilyen szociális életbe, tehát hogy legyen kolis, mondjuk. Igen. Viszont nincs is olyan anyagi háttere, hogy ő most Mhm. albérletbe elmenjen, bejárni nem tud, hogy ott az is milyen nehéz lehet. Hát igen. Mert azért mentálisan az szerintem nagyon lesz szív, hogyha te nem érzed jól magad egy társaságban, vagy te nem vagy olyan ember, aki együtt tudjon élni másokkal. Hát de nem is azt hiszem, és például most Egerben én annó, amikor dolgoztam, én próbálkoztam azzal, hogy na, akkor elmegyek albérletbe. Hát néztem az árakat, egy bútorozatlan lakás Itt Egerben? itt Egerben, garázsal mindennel, közös költség plusz rezsi plusz 3 havi kaucióval, 250 000 forint. Volt egy hűtőd, egy főzőlapod és egy mosógéped, meg sütőd. Igen. És Aztán- minden más neked kellett volna megvenni. Most nem Aha. rossz volt, de az én 300x ezer forintos fizetésemből konkrétan mindent cseszetek, mert kb. Maradt 20 000 forint a hó végére. Igen. Sőt, hó elejére, miután mindenki fizettem, hogy életbe maradjak. Igen, úgyhogy még kaját kell venned, Ja, mindent. rezsit fizetni. Meg még bérleti volt költség. egy másik, amit pont most És láttam. ezek csak az alap dolgok. Tehát, amúgy hogyha te még jól semmi akarod különlegesség érezni magad, nem hogy volt. elmenni valahova egyszer. Félrerakni valamit. Volt egy ilyen is, hogy 100 000 forint volt, ami még azt mondom, hogy oké, egy csaboxi, mit tudom én, 5.-6. emeleti lakás, bútorozott, gépesített minden, 100 000 forint. Oké, azt mondom, hogy rendben van, de az meg egy akkora lakás volt, hogy 2 szoba konyha, plusz nappali, az meg már egy ember annyira sok, hogy akkor És meg... most csak Egerről beszélünk, Igen. hogy Igen. Pesten azért... És relatíve vidék, tehát hogy ez már Ja, kimondottan vidék. igen. Hát igazából itt azért drágák a lakások, mert egyetem, meg, Sok a meg, ilyen, turista meg is. a turisták miatt. Nem? Igen. Igen. De amúgy máshol se hiszem, hogy annyival olcsóbbak lennének már. Hát, Hát azt hiszem most Szeged nagyon megdrágult, kb. Most egy pesti lakás árában van egy sima. Szóval totális árak vannak. ott is Hát nyilván jó, de egyetem figyelj, miatt. Szeged is azért Igen. olyan, Egyetem, ja. azért nagyváros, a másik meg, hogy Egyetemváros. Magyarországon. Hát igen. Azért. Meg ott is például ott van ugye sok román, meg szerb jön át. Hát Annyira nem nem. nagyon szoktam találkozni velük, lehet azért, mert kevesen vannak, inkább Hm. fürdőkbe szoktak menni, nem Szegedre. Ja. Hát figyelj, igazából én még pár dolgot összeszedtem így a Koliról, ez egy 2023-as adat a felvi.hu közlésében. 126.449 diákra számítottak, akik kolit akarnak igényelni, akkor az összférőhely 55 000 volt,
összesen Magyarországon egyetemekre. Ez akkor több, mint a duplája, nem? Több, mint a duplája. És itt pár egyetem ki volt emelve, így párat így összeírkáltam, főleg ilyen nagy egyetemek, tehát ELTE, Corvinus, meg Semmelweis. Tehát például az ELTE-nél a legkisebb kollégiumban 97 férőhely volt, és a legnagyobbban 1041, de ezek 2-3 főszobák, az ár az 12 és 18 000 forint, amiből tudtak biztosítani 1392 gólyának első évbe szabad helyet. Ez teljesen korrekt, még azt mondom. Corvinusnál 1128 hely volt, 1 és 5 főszobák voltak, ott már szépen emelkedünk. Itt nem volt semmilyen érték megadva, hogy mennyit is, meg hogyan. Van meg mennyibe kerül. A gazdasági egyetemen 3 kollégiuk van, ott 2, 3 és 4 főszobák, 10, 17 és 29 000 forint, ez attól függ, hogy milyen szinten vagy, de ott például csocsó van, biliárd van a szinteken, tehát hogy ahogyan emelkedett az érték, úgy növekedett így maga a kollégiumnak a szintje. És ami legdurvább, amit láttam, az a Szegedi Egyetem volt, pont 4100 férőhellyel. Igen, ott nagyon sok kollégium van. Amiből 1500 és 2000 gólyának tudnak biztosítani helyet. Ennyi koli van Szegeden? Hát most nem tudom, rohadt sok van, szóval így ott most, ahol épül a BYD gyár, ott is van egy kint. Egyetemváros. Igen. Mindig azt veszem észre, hogy oda amúgy a külföldieket rakják szegényeket. Így, figyelj, itt van kint a BYD gyár, és itt van Szeged. Hát van 10 kilométer. Van egy ilyen külön külföldi koli egyébként, a jól tudom, Tegerbe is. Ilyen külföldi részlegek. Igen. Jól tudom, de lehet, hogy ez csak ilyen fake info. A Lánkán laknak az egyetemisták. És ami legjobban kiakasztott, van egyfajta koliban 4 ágyas, meg van a másik, ami 10 és 15 ágyas. Jézusom. És ez 10 és 10 ágyas? 15 fős. Ez olyan, mint egy katonai barakban lenne. Konkrétan tábori szobáknak volt írva. De most abba belegondolj, hogy te 15 fővel kell. Na azt nem szerintem. Várjál, és ez csak egy szoba. Ebből most számoljuk azt, hogy egy szinten van 4. Egy konyha, és mit tudom én, 3 fürdő. Most együtt kell élned 60 emberre rajtad kívül. Mennyi lemondással, meg alkalmazkodással. És az ár itt is 10 és 16 000 forint a 15 fős szobákban. Tehát, hogy most nem rossz volt. De ez borzasztó, de nem hihetsz fel senki, barátodat is. De nincsenek barát, hogy így... Nincsenek konkrétan személyes minden teret. energiádat leszívja. Igen. Pontosan. Meg egyébként így a legdrágább egyébként, ha jól láttam, így az Óbudai meg a Debreceni Egyetem. Mondjuk a Óbudának ugye van 4 kolia, abból egy van Székesfehérben, és a többi meg Budapesten, ott például 20 és 53 000 forint között mozognak a havi koliárak. A Debreceni pedig 30 és 55 000 forint között. Ott például 4900 diákot tudnak fogadni. Aha. Itt amúgy ezzel jó ár van nekünk. Nagyon jó árban vannak szerintem is. Meg ezt a felszereltségben is, amit itt láttam. Teljesen persze, amúgy igen. Igen. De adatokban ennyi, mert amúgy így frissebb adatok nem nagyon voltak. Olyan volt, hogy most akarják fejleszteni a kollégium létszámokat, hát most ezzel most sokra vagyunk, mert na mindegy, ebből most nem akarok belemenni. Tudjuk, milyen a kormányunk, meg a gazdaságunk. De ilyen téren számomra ez elég irreleváns, hogy ezt úgy mondják, hogy hát hatalmas fejlesztések. Hova? Legalább több hely kéne, mint ahány diák van. Persze, hát csak mondják, de látni nem látjuk. Pontosan. Persze. De ti lennétek akkor kolisok? Én simán. Én is. Tehát, hogy olyan közegben lennék, mint tudom én, mint ti vagytok. Aha. Tehát, hogy így hiába 3 külön szoba van, de azért hát együtt persze, vagytok. Barátokkal laksz együtt. Meg együtt laksz barátok. Igen. Tehát ez így tökéletes, ami így nektek van, én azt úgy tudom. Mert nagyon ellen beszélsz belőle. Tehát, hogy így egy olyanba simán ellenik, de most egy, mit tudom én, egy ilyen 4 fő szobába, ahol konkrétan minden ahol 3 rajta kívül egy pöcs, hát abban én nagyon nem. Az a baj, ez szerencsém múlik abszolút. Igen. Aha, mondjuk, de ennek nagyon örülök amúgy. De hogy van ilyen, hogy ha nem jól érzed magad egy szobába, akkor így átjelentkezz? Persze lehet, hát Ancsi is úgy jött át amúgy. Lehet cserélni. De Ancsi az izéből jött. Ő apartmanból ment át Lánykára. Igen. Ő kolit is úgy érted, hogy kolin belül, másik szobába. Szerintem, hogyha meg tudod indokolni, hogy te nem érzed jól magad, vagy egy konkrétabb dolgot tudsz mondani. Vagy tudsz talán egy embert, akivel cserélsz. Hogy beírsz csoportba, hogy valaki nem akar veled cserélni, és akkor szerintem simán. Tehát annyira bonyolult nem megoldani szerintem. És mit gondoltok arról, hogy úgy akarják növelni a helylétszámot, hogy van egy 2 fő szoba, és oda beszólítanak még egy harmadik ágyat. Hozzánk nem férne be egy harmadik ágy. Nem. Meg lehet oldani, Marci. Nem. Mindenki meg tudja oldani. Nem. Hát oda az írozta mellé. Igen. Egyet pont. Egy emeletes ágyat. Ja. Nekem most erről jut eszembe, én a gimiskoliból estem le emeletes egyről simán. Na hát igen. Nekem nem csak olyanok vannak. Figyelj, úgy volt itt. De nem volt ilyen kis támaszó adat? Hogy nem volt. Jó, mondjuk ahogy te megfordulsz, hogy nem csodálom.
De még nekem még az is fura lenne így koli szinten, tehát hogy megtanulni úgy együtt élni egy emberrel, hogy egyébként lehet, hogy annyira sok rossz szokása, amiről nem is tud. De még például Marcinak ez a pörgő rúgásos fordulása este, meg alvása, az számomra egy kicsit így, hát lehet, hogy a második este után fejbe basznám a izével a fényflakonnal. Ezt elhiszem. Hát eddig Pisti még nem mondta, hogy Még csak egy lenni. hónapja Nem, megy mert ez. ő meg túl horkol téged. Hát figyelj, hogyha téged tolerálnak, akkor neked is tolerálni kell a Így van. másikat. Kölcsönök. Olyan szerintem egy nagyon szép zárószó. Igen. Na. Srácok, nagyon jó volt szerintem ezzel. Ó, hát A második adás is sikeresen lement. Igen, Ez igen. jobban ment, mint az előző. Hát mert már beültünk, azt mondtuk, hogy mit kell. Már össze vagyunk szokva. Össze vagyunk De jó. melegedve. Igen. Na jó, kiköszönés, ha valaki gondolkozott-e? Na, srácok. ChatGPT. Megint megkérdezik, hogy hanyagoljuk? ChatGPT. Nem, most én kérdezhetem? Most te kérdezz meg. Jó. Szia, azt szeretném kérni, hogy Ez köszönj fontosabb, mint a ki te gondolatod. egy podcastből, ne beköszönj, hanem elköszönj. Rendben értem, akkor ezentúl így fogom csinálni, és csak az elköszönésre koncentrálok. Ha van még bármi, amit De jó van, na, vállalom az elköszönést. Köszönjük, hogy végignéztétek ezt az epizódot. Akkor Ami rész, csodát bazd meg. Jó, na. Köszönjük, hogy ebben a részben is velünk tartottatok. Igen. Jó, köszönjük, hogy ebbe a részben is velünk tartottatok. Jó volt ez a rész. Szerintem És jó milyen lesz a volt. jövő heti rész? Tényleg jövő Még héten- jobb. És az epizód? Jövő héten van a témánk. Labubut fogunk nyitni. Gyertek, nézzetek meg. De várjál, Marci, ezt úgy mondod, hogy amúgy te nem kaptál ösztöndíjat, meg én se is, akkor ez Blanka meg Peti veszi meg? Mindegy, Ja, ösztöndíjból sziasztok. összedob. Mesztelenül. Jövő heti témánk az ösztöndíj. Ki mennyit kapott? Kövessek. Azt már kivesészt. Behívjuk a szakást. Jó, elmondom gyorsan. Hát bazd meg, el tudtam volna Túl mondani. bonyolítod. Köszönjük, hogy velünk tartotok ebben a adásban is. Jövő héten találkozunk, addig is jók legyetek, ne cigizzetek sokat, ne híjatok sokat, és továbbra se drogozzatok, és ne legyetek olyanok, mint Marti. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok. Nem mondtad el, hogy kövessenek be minket, de oké. Tényleg TikTok, Insta, Facebook, YouTube, OnlyFans, Twitter, minden van. Úgyhogy Csapassátok a lájkokat, meg a követést. tessék, osszátok, és élvezzétek. Sziasztok. Sziasztok! Sziasztok.